Visto benyomod a gondolat. Ha? Mondod a szerző, akkor benyomod a gondolat. Te, egybe tettem a gyűlásleget is ezzel, hogy lebírjam szokvalni, ne váradjon meg. Jó. Még nem volt úgy, mint vele, hogy nem hogy élem. És hogy jöttek én tántolt egy mozomiába. Megszokta lassan, hogy orkolok, és nekem végre jártanak a horgonok. Szíve így tudom majd. Ennyi van a láson, ennyit arról, hogy ki elég. Segítségről lennék! Magához a szívei társasára megkívánjuk találni. Fújjé, mindjárt, 5 másodperc! 4, 3, 2, 1, Péter!